végre visszavonhatatlanul itt a május, és a rossz nyelvek szerint ilyenkor jönnek elő azok az alantas emberek, akik kizárólag egy szezonra vásárolnak kabriót, és ha már csak egy szezonra vásárol az ember kabriót, akkor a legcélszerűbb, hogyha a legolcsóbbat és a legjobbat veszi, egy Fiat X1.9-est. Amivel persze nem akarjuk még implicitesen azt sugalmazni, hogy a Fiat X1.9-es csupa olyan ember vásárolja, amilyenről az imént szó volt, hanem van rengeteg sok elkötelezett márkarajongó, feltehetően ők azok, akik elsősorban itt vannak most a pompás első idei Fiat X1.9 találkozón. Hol a tulajdonos? Ahó! Haló, gyorsan! Nem eladom. Pedig egyébként megvennénk szívesen. Pénzt. Mikor az autó? 1980-as kiadás. 80-as, és ennek dacára nem több mint 130 000 kilométer, tehát a nyári hónapoknak is csak a napos. Igen, csak is akkor, napjait látta süt a nap, eső nem pereg. Ez nagyon érdekes, ez valami zárható nyitó. Igen, ez zárható, ez mit csinál? mindegyik, ez ebben lehet zárni a reaktorteret, meg a csomagteret. Ez a legendás középmotor. Igen. 1005-ös? 1005-ös. Tehát ez már a későbbi. Lóerős. Nem tudok róla mit mondani, mert ez annyira eredeti, hogy ilyen eredeti nincs is talán. És mennyibe kerül egy ilyen körülbelül? Hát lepakalt állapotban mindegy 250 000 is hozzá lehet jutni. De mondjuk egy ilyen nem lepakkal. 7-800 000 forint. 7-800. Azt megmutatod, hogyan kell leszedni a tetőt? Egyedül is sikerül, ketten még jobban megy, ugye van az embernek egy szőke barátnője, megfogja a másik oldalt. Itt a napellenző. Így jó. Enyhe hátsó mozdulattal. Kicsit játékos, mert meg kell tudni a helyére. Komika, vigyázzunk mindig. Hogy lehet, hogy ezt a temérdek nyúzást mégis kibírja? Nem sokszor van leszedve a teteje. És ilyen volt még mielőtt a hülye amerikai ütközési normák miatt egy picit talán el nem kellett csúfítani, vagy hát a fene tudja, nem csúnya az úgyse, de ez egy kicsit kecsesebb, olaszosabb dolog. Az meg inkább ez az égség már túlzásba hívja. Meg hát az előző szívásért is az amerikaiak a felelősök, hiszen eredetileg az X1.9 simán kabrió lett volna, csak az amerikai ütközési normák miatt kellett, hogy merevebb legyen targatetővel készíteni, de azt szerintem nem baj. És vegyünk észre érdekes dolgokat, mint ez az intercooler, meg az a felirat ott, ami átfejlik. Ez egy klasszikus X1.9 problémára jelent megoldás, ugye ez egy nagyon heves sportautó külsejű, középmotoros, már zseb Ferrari, és nem volt igazán erős. Ez viszont így most akkor mit tud? Hát ez így kb. 140 lóerő, tud ez a tarifa, és 220-25 Nm ébred a kerekeken. A Fiat egyik legjobb motor, én annyira szerettem a Uno turbót. Bontóból kukáztad? Hát ez egy donor autóból került ki, az átépítés így egyszerűbb volt és olcsóbb. Egy komplett autót venni az átépítéshez, és hát természetesen azért többé-kevésbé felújításra is sor került. Az érdekel engem, hogy miért tartasz temérdek sok slickgumiz az utastérben? Hát mivel mondtam, a sportos autónak a sportolása lételeme, úgyhogy a találkozó után egy ilyen szlalom versenyre készülök. Ja, hogy nektek még dolgotok van. Ó, versenyre. Szigorú egy kicsit a hangja. Maga a tulajdonos mondta, hogy egyesben, kettesben nyugodtan forgassuk tiltásig, de semmit soha nem forgatunk tiltásig. Kicsit billeg. Nem rossz, de nem beszél nagyon szépen a fordulatról, tehát egy ilyen kumótosan húzó motor. Inkább angol, mint olasz. Hát a véget taposni kell. Jó, de hát egy 81-es Fiat, hát most... He? Kettesben azért következetesen megnyikkan, így kiforgatva. Félreértés elkerülése véget biztonsági öv, csak hiányában nincs rajtunk. A régi Fiatokból
például itt van ez nyugodtan lehetne Kispolszki kézifék. Megvan? Igen. A bordázat? Csak rajta van ez az űrborítás, és ebből aztán mégse lesz az. De ez egy jófajta régi kis fityó. Nem az a halálprecíz középmotorosság, szerintem azért, mert Nem egy új MR2-es. így jön ki a kormány. Egy kicsit. Ez valószínűleg megint csak inkább a korral jár, mint a eredendő konstrukcióval. Menekülnek a kabriósok, mert szemerkélni kezdett az eső. Reméljük ez a kis szemerkélő eső nem viasztotta itt szét a társaságot. Nem, de mindenki elkezdte felrakni a tetőt. Ó, igen. Zsír. Jó, nagyon kellemes. Hát bele kell kalkulálni, hogy egy 81-es Fiat, de teljesen jó. Teljesen jó. A te véleményed? Hát a 81-es versenyfiatok közül egyértelműen ez kéne. Mi a helyzet a menetszéllel felhúzott ablakoknál? Nem néz, tök jó. Tehát sokkal magasabban van a szélvédő, mint mondjuk az én MX-5-ösömben. Kolléga, mondhatjuk, hogy ez álmaink utazó autója? Nem. De azt mondhatjuk, hogy kedveljük az X19-est. Nagyon szeretem az X1.9-est, a világ legjobb vétele, ilyen 4-5-600 ezer forintért a kabrió kell. Én nagyon szeretem az MX-5-ösömet, de ez 100-szor szebb. Nagyon szép kívülről, nagyon kellemes belülről. Egyszerre van benne egy ilyen kicsit prostó 80-as évek olaszország, meg mégis a sokat akarás és szépre törekvés, például a remek világos bőrülésekkel. Tehát stílusban ez máig az egyik legszebb kis kabrió, a mechanikát meg lehet szokni. Nem egy kiemelkedően jó autó, akkor se szerintem, amikor tökéletes. Tehát nem érezni benne azt, hogy ez egy eszenciálisan baromi jó középmotoros igazi vérsportautó. Körülbelül ilyennek képzelem a Pontiac Fiero-t, hogy a konstrukció alapján akár jó is lehetne. Igen. És tulajdonképpen nem is rossz, de nincs meg benne az, ami egy igazi műszaki klasszikushoz kell. Ez egyszerűen egy nagyon jó alapokból csinált, tök jó kis autó.